Na hello mindenkinek, sziasztok srácok, én Dani vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban, és most nem más lesz, mint egy fárasztó bányás nap után feljövünk a felszínre, és én azt mondom, hogy menjünk el egy étterembe, ugyanis hát ja, egy fárasztó bányás cuckodás után nem esik más jobban, mint egy jó kis kajára beülni a pizzázóba vagy hamburgerezőbe, nem tudom mi lesz ez, mindjárt lecsekkoljuk. Szóval, hogyha esetleg tetszik ez az ötlet, akkor dobjatok egy lájkot a videóra, és ja, folytassuk az utunkat, gyors menjünk, és nézzük meg, hogy mit fogunk ott találni, és nem tudom, hogy mit kérjünk így kajának közben. El kéne kezdeni gondolkodni azon, hogy vajon mit is kajáljunk ebben az étteremben. Hát nem tudom, vagy egy sült krumplit kérek, vagy valami kis, nem tudom, kólát, vagy valamit majd kérni fogok. Még eldöntöm, még nem tudom, hogy pontosan mit fogok kérni. Ó, eléggé meg van telve az étterem, ahogy látom. Na nézzünk is be, ott lehet az a hátsó bejárat, vagy az a fő bejárat. Nem tudom, na várjatok, megnézzük. Jó, ez a fő bejárat, ahogy látom. Na, hello mindenkinek, sziasztok! Na, tökéletes. Hol a pincér? Ó, ott a pincér, jó napot. Ó, várjon, keresek egy helyet, mondjuk leülök így ide. Tökéletes, na. Pincér, halló, kérek ételt, jó napot. Jó napot kívánok. Tudná esetleg adni valami, nem tudom, ajánlatot, hogy mit kérhetnék esetleg öntől, mert érdekelne a, nem tudom, napi ajánlata. Vagy valami, köszöntjük a hamburgerezőnkben. Ó, királyság, akkor nem tudom, hoztad nekem egy hamburgert, egy sült krumplit, meg egy kólát, amit kérnék, jó rendben? És igazából nem tudom, hogy mivel fizessek, van szenem meg vasércem, valamelyiket csak elfogadja, van, rendben van, felvettem a rendelést, vassal tud, ó rendben, tökéletes vasam van. Nos, akkor srácok, akkor királyság, már csak nincs is más dolgunk, mint hogy megvárjuk a kajánkat, közben nézzük, hogy kik vannak itt, Nándor, László, Hunor, Attila, Spongya, Bob, ó, Spongyob is itt kajá. Na, még egy Attila, József, Lucifer gazda, meg, ó, ki az ott, várjatok. Ez egyszer egyáltalán nem látom. Mi az? Na, várjatok, Luciferné, ajjaj. Jó, oké, rendben van. Úgy tűnik, hogy itt van a feleségével, közben a pizzer már süti is nekünk a kaját. Ó, meg is van, ahogy látom. Köszönöm szépen, ez így, ez... Uram, nem azért mondom, de ez, amit kért uram, srácok, összesen 5 vassal tartozik. Uram, nem azért mondom, de én ezért nem fogok fizetni. Kaptam egy zombi húst, kaptam egy mérgezett krumplit, és kaptam egy méregpotit, ami 2-es méreg, és eléggé súlyos. Én elnézést, de én ezért biztos, hogy nem fogok fizetni. Ez hallatlan, ez nem, ez figyelj innen, ezért én biztos nem fogok fizetni. Maga nem tudom, hogy mit gondolt. Micsoda, ne piszkolja be az éttermünk hírnevét, de még maga ízél engem, hallja? Nem tudom, mit képzelt, ide a dobott nekem méregpotikat, meg mérgezett sültkomplit, meg mit tudom, mit. Ezért biztos nem fogok fizetni, uram, szóval ezt felejtse is el, nem, én most fogok távozni. Ez csak a rendelése. Jó, kóstolja meg! Rendben van, kóstolja meg akkor maga, hogyha ennyire akar, jó? Gyerünk, egye, gyerünk! Na, mi az? Hát, na, igen, na igen, mondja. Na, gyerünk, most nem vagyok éhes, csak kóstoljon bele! Gyerünk, csak egy kicsikét a krumpliba, kicsikét igya meg ezt a kólát, egye meg azt a húst, és nézzük, hogy mi fog történni, jó? Rendben van, na! Mondom, nem vagyok az, ne kényszerítsen ilyenekre, srácok, ez nevetséges, hogy mit izél, hogy próbál hazdozni ez a pincér. Na, jó, rendben, hát hogyha maga nem kóstol bele, akkor bizony én sem fogok. Szóval, kérem, követelem, hogy azonnal adja nekem jobb kaját. Ne használj ilyen jellegű szavakat. Hát, kedves pincér úr, akkor hozzon nekem normális kaját, és ne ilyet, ne ilyen nem tudom mit, jó? Rendben van, adok magának 2 percet, és talán akkor még fizetek is, hogyha nagyon úgy van, de én ezért, a többiek is ezt kapták, vagy nem tudom, de tényleg. Nem tudom, hogy ők miért vannak egyetlen, pszt, mi az? Pszt, mondja, mi az, amit el kéne, kövessen uram. Ó, ad nekem normális kaját végre? Rendben van, hát akkor, na csináltak, akkor kövessük a pizzert, nézzük meg, hogy mit akar, mutatok valamit, és igen, kap normális ételt. Na rendben van, tökéletes, nos, kövessük, oda le kéne venni, ez nem tudom, itt a raktár, menjen csak le. Hát jó, rendben van, hát nézzük meg srácok, hogy mi lesz itt lent, de eléggé furcsa, nem nagyon szoktak engem éternek be ilyen helyekre ne vinni. Bátran ne féljen, nincs rá oka.
Ez mi? Uram, Sajt 32 és Sebelian. Miért vannak ide? Nem, szerintem most már tudod, amit akarok. Nem. Hagyom meg én, nem. Meg fog ölni. Ne már! Itt van Kis is. Mi? Kis, hogy kerültél ide? Nincs más választásod, ha. De, jó, mindegy. Nem hiszem el. Srácok, jó gyerek is, gyere te is, menjünk be. Nem hiszem el, srácok, de... Most ez komoly, de miért vannak itt bezárva a többi youtuberek? Ha nem mész be, megöllek téged is és a korcsod is. De azt nagyon-nagyon elhitted. Hagyjál békén! Ó, Istenem. Srácok, de... Na, végre, ha. Nem már, ez mi? Srácok, de... Miért zártak be minket? Itt fogsz megrohadni, és ki tudja. Nem már, nem hiszem el. Haj, akár bőd lesz a következő koszt. Mi van? Ez egy beteg állat, mi? Srácok, halljátok! Nem hiszem, hogy izé... Nem hiszem, hogy nagyon el tudnék ezzel élni valamit, viszont srácok! Nem azért mondom, de ugye nálam maradt a kölcsákár, mert én ugye bányászásból jöttem, szóval... most nem tudom, most melyik legyen, várjatok. Vagy itt kimegyünk, vagy felmegyek cuccokért, és megöljük ezt a pincét, jó? Srácok, azt fogjuk csinálni, hogy Kis, gyere szépen velünk. Kibányászom magamat ebből a helyből, és visszajövök cuccokkal. Visszajövök valahogy cuccokkal, ajaj, amúgy pont az étterem fölött vagyok, nagyon remélem, hogy valahogy majd így azért kibírok majd jönni, és valahogy majd, aha, itt víz van, oké, rendben van, akkor kiúszunk gyorsan, remélhetőleg mielőtt megfulladunk. Visszajövök cuccokkal, és megmentem a többi youtubert is, és kiszabadítom őket is, viszont előtte muszáj lenne, ó, ez az étterem alatt van. Húha. Na várjatok, elmegyek mondjuk akkor így ebbe az irányba. Ebbe az irányba gyors kell szednem fát, és gyors kéne csinálnom egy kőkardot, vagy vaskardot, vagy valamit kéne csinálnom, mert különben ez így eléggé nehéz lesz, és nem tudom, hogy kéne ezt így megoldani. Úristen, mennyire, annyira hosszú az étterem. Na várjatok, megpróbálok így mondjuk itt felások. Jó, király tökéletes. Na, Kis úgyis mindjárt rám fog tépézni szerintem. Hol van a izé? Hol van a pincér? Hogy gondolom, még ott izéli, eteti a többi vendéget. Na jó, srácok, valahogy muszáj lesz megmenteni a többieket. Szóval gyorsan vágjunk fát, gyorsáljunk egy kardot, vagy nem tudom, vaskardot csináljunk, vagy rendes kardot. Nem tudom így előre, de... Mindegy, szerintem, remélem, hogy elég lesz azért a kőkard, és nem kell szerintem túlzásba vinni. Jó, gyerünk, mondjuk egy gyémánt kardja van. Aj, nem tudom. Fogalmam sincs, hogy ezt hogy kéne megoldani. Csináljunk egy kőkardot. Csináljunk vaskardot, vagy nem tudom. Mindegy, gyors lerakom a kemencét. Gyors, kiégetem a vaskat, és elkezdem égetni. És hát srácok, nagyon-nagyon reménykedek, hogy még nem esett bántódása a többi youtubernek. És hát próbáljuk meg őket kiszabadítani, de hát nem tudom, hogy fog ez így sikerülni. Vagy hogy kéne ezt nekem megoldani. Mert gyémánt kardja van a pincérnek. És hát ja, nekem meg csak egy kőkardom van, de mindjárt egy vaskardom. Szóval ja, egy vasszettet is ki tudnék igazából égetni, de az nagyon sok idő lenne, szóval... Annyi időt meg már lehet, hogy bántaná a többi youtubert is. De jó, hogy nem bírtam lecraftolni egy vaskardot. Na jó, gyors, megcsináljuk. Jó, oké, királyság, nagyon jó, mission completed, go! Na jó, srácok, gyerünk, álljunk bosszút, Kis itt van és segít nekünk. Hát remélem, hogy valamit el fogunk tudni érni. És valahogy cselből, vagy cselesen esetleg meg tudnám őt támadni. Megpróbálom hátba támadni, várjátok, ott van lent? Nem, a Sebelian még mindig. Jó, megpróbálom valahogy hátba megtámadni, hol van? Hol van ez a youtuber? Pincér. Ott van. Jaj, ne! Kis beleteleportált! Ne! Oh, Istenem! Nem már ez így nagyon necces lesz. Na jó, itt nincs valami? Nem, itt csak a izék vannak. Itt csak a mérgezett cuccok vannak, srácok. Jaj, na jó van, meg kell támadni, gyerünk, hol van? Gyerünk! Na mi az? Na mi az? Ennyi volt, hello, csá! Meneküljetek mindannyian, várjatok! Vagyis hát igazából már nem kell menekülni, mert meghalt a gonosz izé. Na jó, le kell mennünk kiszabadítani a többieket is. Hú, meg tudtuk ölni hátba. Easy. Aj, Istenem, de jók vagyunk. Na jó, hát igazából nem nagyon számított ránk szerintem. És még mindig tele van ilyen mindenféle cucca, meg papírral, ahol felveszi a rendelést. Srácok, szabadok vagytok. Gyertek, nyugodtan menjetek, vagy meneküljetek, vagy menjetek. Köszönjük, Dani, azaz. Hú, na jó van. Meg tudtuk csinálni, srácok. Ki tudtuk szabadítani a többi youtubert, meg el tudtuk intézni ezt a eléggé csúnya
Izét, igen, Dani, köszi, jó fej vagy, hát nincs mit, srácok, és el tudtuk intézni ezt a gonosz pincért. Szóval, hogyha tetszett ez a videó, és még szeretnétek hasonló videókat, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk a következő videóban, és még egyszer, köszi, hogy itt voltatok, sziasztok!